Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt a Xiaomi Pad 6S Pro, ami egy prémium táblagép, méretes, 12,4 hüvelykes, 144 Hz-es kijelzővel rendelkezik, zászlóshajó Snapdragon 8 Gen 2 procival, alukialakítással, remek üzemidővel és hipergyors 120 wattos töltéssel kényezteti a vásárlóját. Ugyanolyan zseniális vétel, mint a Xiaomi Pad 6, csak annál ez minden téren többet tud, az árazása miatt pedig köröket ver a Samsung Tab S szériára. Érdekel? Nézd meg a videót, kezdjünk! Kezdjük a csomagolással. Minden van a dobozban, ami a használathoz kellhet. A táblagépen kívül van egy kézikönyv, valamint van egy töltőadapter, nem is akármilyen, hanem egy 120 wattos darab. Azért ez komoly. Persze az adapter mellett megtaláljuk a hozzávaló töltőkábelt is. A gépet kézbe véve kettő dolog tűnhet fel, egyrészt, hogy jó nagy, másrészt, hogy nagyon vékony. Na meg persze, hogy alumínium unibody háza van, ami remek minőségi érzetet ad neki. Hátul van egy egészen nagy kamerasziget, ezért kár, mert asztalra téve eléggé billegős a gép emiatt, már hogyha tokot nem használsz mellé. Ha az alap fektetett nézetben tartjuk kézben, felül találjuk a hangerőgombokat és egy mágneses csatlakozót az érintőtollnak, a rövidebb oldalakon, bal és jobb oldalon van 2-2 hangszórórács, ezek alatt összesen 6 darab hangszóró, illetve bal oldalon fent van még egy bekapcsoló gomb is, mely újranyomat olvasóként is funkcionál, ez egyébként gyorsan és pontosan old fel. A jobb oldalon van az USB-C port, ami ráadásul 3.2 Gen 1 szabványt tud, tehát elég gyors adatátvitelre is képes, a hátlapon pedig van egy mágneses csatlakozó a kiegészítőknek. A 6 hangszórós hangrendszer eszméletlen jól szól, nagyon telt hangzást kapunk, és szép az énekhang is, no meg nagyon-nagyon hangos, még zenehallgatásra és filmnézésre is bőven király ez a hangzás. Van Dolby Atmos támogatása is, tényleg brutálisan jól szól egy táblagéphez képest. Na de nézzük is a kijelzőt. A Gorilla Glass 5 üveg alatt egy 3K-s kijelzőről beszélhetünk 12,4 hüvelykes képátlóval. Dolby Vision képes panelről van szó, mely 68 milliárd színt tud megjeleníteni, a max képfrissítése 144 Hz és technológiáját tekintve IPS. A maximális fénysűrűség HDR tartalmaknál 900 nit tud lenni, ez mind HDR-nél, mind kültéren remek. Ahhoz képest, hogy IPS panel remek színekkel és kontraszttal dolgozik, a betekintési szög is jó, panaszom nincs rá, a kép éles, a képfrissítés remek, ráadásul adaptív. A megjelenő tartalmak gyönyörű szépek. Nagyon elégedett vagyok ezzel a megjelenítővel, tényleg filmet, videót nézni élmény rajta. A hardware terén is elég jól áll a Xiaomi Pad 6S Pro, ugyanis a tavalyi csúcs Snapdragon chip, a 8 Gen 2 került bele, 8 GB RAM-mal és 256 GB-s szupergyors UFS 4.0-as tárhellyel. Tárhelybővítés nincs, de úgy gondolom, hogy a 256 GB manapság elég kell, hogy legyen, RAM-ból pedig 8 GB-val lehet bővíteni a tárhelyből virtuálisan, ami elég gyors, köszönhetően ugye az UFS 4.0-nak. A teljesítmény szuper, a táblagép használata fluid, villámgyors és várakozásmentes. Ha benchmark teszteket nézünk, nagyon magas számokat kapunk, mind CPU, mind GPU terén, ahogy a sugárkövetés is elég acélos, a táblagépek között az élmezőnyben van. Melegedés, stresszteszt alatt nem vészes, konkrétan 15 körig bírt a teljes teljesítményen, hála a nagy hőleadó felületnek, csak az utolsó 5 körre dobott le egy körülbelül 30%-os teljesítmény, de ekkor is csak simán meleg volt a kamerák körül, nem tűzforró. Játékok közben a melegedés nem zavaró, és a játékokat is játszik könnyedséggel viszi, magas beállítások mellett 3K ide vagy oda, mindegy mivel kínáljuk meg, és van Game Turbo mód is, ami tovább növeli a képkocka számot. Mind hangzás, mind kijelző, mind erő tekintetében remek ez a gép. Ahogy adatkommunikáció terén is belekerültek az új fejlesztések, Bluetooth 5.3 van, Wi-Fi-ből van 7-es szabvány is, említettem ugye már a szupergyors USB portot, illetve van NFC, ám ez itt nem mobil fizetésre, hanem adatátvitelre használható. Van a HyperOS-ben cross-device funkció, azaz többi Xiaomi eszközöddel összekapcsolódik, és például tableten tudsz válaszolni a telefonodra érkező SMS-eidre, vagy akár válaszolhatsz a hívásokra is tableten keresztül.
akárcsak az Apple-nél. Ja, és a telefont használhatod a tablet kijelzőjén keresztül, csak oda kell érinteni, és a telefon kijelzője átkerül a tabletre. Ez elég menő. Ami viszont kimaradt, az a GPS, valamint a SIM támogatás, ezekre a 6S Pro nem kínál megoldást. A szoftver az a legújabb HyperOS Android 14 alapon, a frissítési időt nem közölte a gyártó, de azért legalább 3 verzióra számítok amiatt, hogy ez egy felső kategóriás gép. A lényeg, hogy a HyperOS az alapjairól újra van írva, gyors, stabil, jól használható, a MIUI-hoz hasonló felületet kapunk, a letölthető témákon kívül ugyanazokkal a személyre szabási lehetőségekkel. Multitaskingolni akár 4 alkalmazással is lehet, osztott képernyőre még mehet lebegőablak, vagy 4 lebegő ablak is egyszerre, mint egy asztali nézetnél, és a lebegő ablakok az oldalsávon is tudnak várakozni. Ez egy új munkaállomás módnak hívott elrendezés, szuperül működik, már ilyen számítógépes élményt ad, és természetesen egy bluetoothos egér használata is zökkenőmentes. Reklámok nincsenek, előre telepítve pedig a Google és a Xiaomi alkalmazásokon, valamint a Netflixen kívül nincsen semmi. Szoftveresen szerintem lassan felzárkózik a Samsung mögé, de DeX-szerű élmény az továbbra sincs. Üzemidő és töltés terén is eléggé jó, mivel egy masszív 10.000 mAh telep van benne. Az üzemidőt egy táblagépnél azért elég nehéz meghatározni, mert ugye mindenki máshogy használja. Az biztos, hogy ha egész nap nyomkodod irodai munkára, böngészésre, akkor bőven bírja az egy napot. Hogyha Netflixet kezdesz nézni max felbontáson, félig felhúzott fényerőn, 2 óra alatt 16%-ot csökken a töltöttség, szóval egy bő 10 órát lehet vele filmezni egy töltéssel, vagy ugye még többet alacsonyabb fényerőn. A mellékelt 120 wattos töltő pedig az tényleg nagyon bika, nálam 38 perc volt a teljes feltöltés fullra merült telep esetén, de 15 perc alatt is 51% rakható bele, ez a legjobb érték a tabletek között. Kamerák. Hátul egy 50 megapixeles főkamera és egy 2 megapixeles mélységérzékelő helyezkedik el. Én nem hiszem, hogy ekkora eszközzel bárki is fotózni kezd, de hogyha mégis nappal egészen jó képeket tud készíteni, és van 4K 60 fps videó lehetőség is, viszont dokumentumfotózásra ez tökéletesen elegendő. Inkább érdekes az előlapi kamera, ami 32 megapixeles és 1080p felvételre képes, a hangot pedig 4 mikrofonnal veszi fel. A képminőséget most láthatjátok, én úgy vagyok vele, hogy ez bármilyen videokonferenciához elég kell, hogy legyen, és a hangzás is abszolút korrekt, szóval én elégedett vagyok vele. A Xiaomi Pad 6S Prohoz vannak remek kiegészítők, van Xiaomi Focus Pen, vagy van FlipTok, illetve kapható egy tapipados billentyűzetes tok is. A toll a készülék tetején tölthető, egy töltéssel pedig rendkívül sokáig bírja. Egyrészt az érintés érzékelése remek, instant történik, nincs lag, másrészt nagyon finoman használható, és 8192 szintű nyomásérzékelést tud kezelni. Lehet vele gyors jegyzeteket nyitni, képernyőképet készíteni, vagy ecsetet is váltani. Szuper darab, lassan utolérik az Apple megoldását, árban pedig 27 000 forintot kóstál. A sima tokról igazából sok mindent nem tudok elmondani, annyi, hogy minőségi darab és a hátlapi megoldása miatt a táblagépet le is lehet támasztani, filmnézéshez például, ráadásul többféleképpen behajtható, a dobozzal mutatja is a lehetőségeket. Megvédi a gépet, közben a kialakítás, anyaghasználat az tényleg minőségi, mágnesesen rögzít ez is, és a tollat is megvédi a készülék tetején. Árban 10 000 forintot kóstál, egy ilyet szerintem minimum érdemes a gép mellé beszerezni a védelem miatt. A billentyűzetes tok pedig aztán egy igazi csúcs darab, mágnesesen csatlakozik ez is, remekül tart, a gépelési érzet remek, ráadásul még touchpad is van, valamint állítható a háttérvilágítása. Hátránya billentyűkiosztás, amerikai ugyanis, magyar nem érhető el, cserébe viszont a gépelési érzet tényleg nagyon jó, és nagyon kellemes rajta írni, és a tapipad is remekül használható. A produktivitás így már laptopokat közelíti, főleg a már bemutatott HyperOS munkállomás mód segítségével, hiszen 4 ablakban is lehet egyszerre dolgozni, ráadásul billentyűzettel, tapipaddal és tollal. Mind a 3 egy remek kiegészítő, és így megjelenéskor a készlet erejéig jár hozzá ez a billentyűzetes tok ajándékba, amennyiben hivatalos helyen veszed, akkor össze van csomagolva a táblagéppel. Ez így
tényleg brutális ajánlat, le a kalappal a Xiaomi előtt. Hogyha kifogy ez a kezdőcsomag, akkor ennek a billentyűzetes stokknak a hivatalos ára 50 000 forint lesz. Úgyhogy elérkeztünk az összegzéshez, és hát nagyon nem lehet mit mondani, mint hogy nagyon megérős, remek táblagép. Szuper a kialakítása. A kijelző remek, a hardware a több mint kétszer ennyibe kerülő Samsung Tab S9 Ultrával gyakorlatilag megegyezik, a hangzás az tényleg kiemelkedő, ahogy az üzemidő is, és brutálisan gyorsan feltölthető. A HyperOS táblagép verziója jó, de ez az egyetlen pont, ahol a Samsungnak azért még mindig van egyértelmű előnye, de árban meg aztán a Xiaomi köröket ver rá. 250 000 ez a gép, ami pont az S9 FE Plus tablet ára, az pedig egy nevetségesen gyenge tablet a 6S Prohoz képest, ráadásul most, hogy így megjelenéskor jár mellé ajándékba az 50 000-es billentyűzetes stok, hát ez így hihetetlenül bombavétel. Amióta kütyüket tesztelek, szerintem nem találkoztam még olyan eszközzel, ami ennyire megéri az árát, mint ez. Hogyha egy mindenre is jól használható, erős tablet kell, akkor ne keresd tovább, megtaláltad. Ami viszont megemlítendő, mert egyeseknek akár negatívum lehet, ugye az a SIM kártya, valamint a microSD támogatás hiánya, valamint a GPS hiánya. Hogyha ezek neked nem kellenek, akkor minden másban zseniálisan jó, eszméletlenül megérős árazással. Nektek hogy tetszik? Vennétek ilyen táblagépet, vagy van már? Hogyha igen, akkor mik a tapasztalatok? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tesztekre. Legyen szép a napotok, sziasztok!